Sziasztok! Árpád vagyok, Rockstar. A medencén csajom most filmez, az autóm, a házam, rugágyam. Mesélj arról, hogy milyen Magyarországon rockernek lenni. Magyarországon a legjobb. Én azt mondom, hogy aki csóró vagy le van szegényedve, az zenekart alapítson, minden nagyon jó. Szóval pillanat alatt meg lehet gazdagodni. Nekünk is röpkel 20 év alatt, 30 év alatt már sikerült eljutni, már benzinköltségül játszunk. Wow. Már szoktak edezni általában, de van, ahol még az se. De szóval ezt ajánlani tudom a zenekaroknak, érdemes. Főleg rétegzenét érdemes játszani. Slágerrel nem kell foglalkozni, csak valami underground dolgokba kell belkezdeni. Rétegzene. Tudom ajánlani a rétegzene. Tudom ajánlani a Dark Wave műfajt első sorban, akkor tudom ajánlani de egyébként bármit tudok ajánlani. Nézzek, ott a biciklipark. Mindenhol nagy esélye van a zenészeknek. Igen, tehát itt voltunk Kisduda Árpád Rockstar otthonában, aki nem iszik tejet, csak és kizárólag farkasmályi bort. Igen, meg